Átok-sziget. Mi az, Charlie? Hey, Charlie, ki a jó fiú? Cora, ennyi étel egy hónapra is elég. A vihar csak néhány napig fog tartani. Nálam lesznek az unokahúgaim. Ma délután érkeznek. Remélem kitart. Ami azt illeti, szerintem ez nem túl jó ötlet. A lányoknak most nem igazán van más választásuk, szóval... Csak azért mondom, mert jön a vihar és holnap Halloween, szóval... Talán várniuk kellene. Nem mindenki olyan babonás, mint magad, Donald. Jól van, menjen. Majd találkozunk. Viszlát. Charlie, elég pajti. Ó, te zsémbes, jól van, már hazamegyünk. Stephanie Hunt, Tornyi Ildikó. Sara Dugdale, Eke Angéla. Richard Herman, Csémi Balázs. Geri Csák, Konrád Antal. Hé, jól van, Charlie. Semmi baj, Charlie, csak villámlik. Deborah Kara Anger, Orosz Helga. Hé, Charlie! Fejezd be! Charlie, hagyd már abba! Charlie! További magyar hangok. Károlyi Lili, Vajda Dániel, Előd Ános. Charlie! Jó vagy, szívem? Semmi baj. Gyere.
Mindenki jól van. Igen. Azt mondtad, jól vezetsz. Ne találd már ki, hogy az én hibám. Tiéd a terep. Rossz álom lehetett. El akarod mondani? Nem. Túl leszünk rajta, oké? Megegyeztünk, nem? Egészen pontosan miben is? Elég nehéz követni a szabályaidat. Nem veszekszünk Emma előtt. Elég szörnyűségen ment már át. Nem kell azt látnia, hogy egymásnak esünk. Bocs, ha nem repesve hagyom hátra azt a keveset, ami az életemből megmaradt. Nem csak neked kellett otthagynod az életed, Marley. És megegyeztünk, hogy ez sincs többet Emma előtt. Maradhattunk volna. Találhattunk volna rá megoldást. A pénz elment, Marley. Anyáék életbiztosítása nem fedezte Emma kórházi számláit. Cora néni az egyetlen megoldás, hogy együtt maradjunk. Nincs hová menni. Indulnunk kell, vagy lekéssük a kompot. Már nincs messze a pont. A menetrend szerint lennie kell egy kompnak 3-kor. Azt hiszem, vissza kell mennünk. Bocs, én nem akartam így rátok törni. A menetrend szerint van egy 3 órás komp. Sokan eljöttek a szigetről, így nem számítottam rá, hogy bárki is oda akarna menni. Nem is. De igen. Nos, szóval nagy vihar várható ma este, és ha most átvinnénk titeket a szigetre kompal, lehet, hogy nem lesz másik járat, amíg a vihar tart, ami néhány nap is lehet. Nem szeretnétek azon a szigeten ragadni, a vihar alatt nem, főleg nem ezekben a napokban. Hallottad az urat? Ez baromira rossz ötlet. A komp terv szerint fog elindulni, és mi rajta leszünk. Ahogy akarjátok. Ó! Úgy tűnik, társaságotok is lesz. Emma! Emma! Jól van, akkor guruljatok a felhajtóra, ha menni akartok, majd fent fizettek. Ült egy lány a hátsó ülésen, látta, hová ment? Azt hittem, csak ketten vagytok. Emma! Emma! A vihar miatt időben el kell indulnia a kompnak. Emma, mennünk kell! Emma! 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 Emma, gyere, menjünk már!
szállnunk a kompra, vagy itt ragadunk éjszakára? Emma! Nem szeretnénk itt ragadni! Emma! Emma? Emma? Semmi baj. Én csak szólni akartam, hogy láttam a lányt, akit kerestek. A komp felé ment. Gondoltam, tudni szeretnéd. Én a helyetekben nem mennék a szigetre, amíg tart a vihar. Majd átvészeljük. Hát, nem is tudom. A legutóbbi viharnál Halloweenkor az emberek fele meghalt. Csak azt mondom, én távol maradnék. Ha így aggódsz, miért mész oda? Megvan rá az okom. Akkor már ketten vagyunk. De nem mondd, hogy nem szóltam. Mit művelsz? A frászt hoztad ránk. Mi a baj, Emma? Jól vagy? Cora néni. Történt vele valami. Cora néni jól van? Ma reggel beszéltünk vele. De én láttam. Az álmomban. Emma, mondd, mi van? Sajnálom csak. Megnéztem a szigetet. Jól van. Nincs semmi baj. De indulnunk kell. Az álmai semmit sem javulnak. Idő kell neki. Majd jobb lesz. Látta halálra égni a szüleinket a kocsijukban. Ő maga alig élte túl. Gondolod, hogy valaha túl lesz rajta?
vannak az emberek? Cora néni nem veszi fel. Emma rengeteget alszik. A gyógyszerei kiütötték. Hát ez sokat segít a rémálmain. Tudod, hova megyünk, ugye? Ne kezd el, jó? Valaki figyel minket. Döntsd el, hogy merre és menjünk! Mit mutat a GPS? Semmit. Nincs vétel. Sarah, azt mondtad, hogy tudod, hova mész. Eltévesztettem az utat, oké? Azt hittem, megint a zöld autót láttam. Lányok! Persze, semmi sem a te hibád, igaz? Lányok! Majdnem üres a tank. Mióta világít a lámpa? Mi ez? Nem tudom, Em. Menj! Kérlek, csak menj tovább! Ez nem lehet igaz. Mondd, hogy ez nem igaz. Gyalogolnunk kell. Cora néni az út végén lakik. Hagyd a cuccot, menjünk! Kell Emma gyógyszere. Gyere, menjünk! Sarah! Jó, megvan, menjünk. Na, ki nem akart a városban maradni? Fussunk gyorsabban. Emma! Jól vagy? Ott! Az Cora néni háza? Úristen! Vidd be Emmát a házba! Tessék! Vidd be Emmát a házba! Mit akarsz csinálni? Ne! Sarah! Sarah, ne! Ne menj oda! Sarah! Sarah! Ezt Gyere, láttam Emma! az álmomban! Cora néni. Istenem! Már itt van! Már itt van!
Lent nem biztonságos, maradj a pincében! Hol van Sarah? Nem tudom, Emma! Nem tudom. Sarah? Sarah? Gyere, segíts! Ne csak állj ott, segíts bevinni a házba! Hol van Emma? Lent a pincében. Mégis mi a fene folyik itt, Sarah? Mondd, mi történt vele? Figyelj ide! Mi történt Cora nénivel? Figyelj, Marley! Van kint valaki, aki megölte Cora nénit és üldözi ezt a nőt. Felfogod, mit jelent ez? Le kell mennünk a pincébe. Marley! Gyere már! Hogy van? Nincs jól. 3 hónap az orvosin, ehhez kevés. Orvos kell neki. El kell bújnotok! Eljött a halál. Az öldöklés Halloween végéig tart. Minden rendben lesz. Nem lesz. Én nem hittem el. De nektek el kell. Mit mondott? Mégis mi a fenéről beszél? Nem tudom. Fájdalmai vannak. Mondd el, mi történt Cora nénivel. Fogalmam sincs. Ne kezelj úgy, mint egy gyereket, mondd el! Nem tudom, mi történt vele, rendben? Jogom van tudni, Sarah. Jó, tudni akarod? Hiányzik a szeme. Eltűnt, mintha valami kiválta volna a koponyájából. És valami elmebeteg felgyújtotta a szerveit. Tessék? Micsoda? Sajnálom. Nem így kellett volna elmondanom. Délután a kompnál Emma azt mondta, hogy Cora néniről álmodott. Hogy valami történt vele. Honnan tudta ezt, Sarah? Honnan? Ez csak véletlen. Az kell legyen. Mindnyájunknak vannak ehhez hasonló álmai. Azt hiszi, hogy a halál mindenhová követi őt. Attól retteg, hogy körülötte mindenki meg fog halni. De én ezt nem hagyhatom. Emma még nincs fent. Hadd aludjon. Nehéz éjszakája volt. Nem akarom, hogy lássa Cora nénit. Az a nő nem néz ki túl jól.
Ha nem visszük kórházba, akkor nem sokáig bírja már. Találtam slagot. Jó, akkor leszívjuk a benzint Cora néni kocsijából. Nem lesz nehéz. Beindítjuk az autót, és bevisszük a kórházba. Azt mondta, az öldöklés Halloween végéig tart. Mi van, ha az, aki üldözte őt és megölte Cora nénit, ott van kint és ránk vár? Ha itt maradunk, biztos, hogy meghal. Kérem a slagot. Inkább ne nézz oda. Csak essünk túl rajta. Hallgatni kellett volna rá. Mégis kire? Az ijesztő srácra a kompnál. Azt mondta, a legutóbbi viharnál Halloweenkor itt majdnem mindenki meghalt. Hogy micsoda? És ezt csak most mondod? Azt hittem, hogy csak egy bolond, oké? Lehet, hogy ő csinálja ezt az egészet. Talán, de nem akartalak ezzel is idegesíteni. Nagyon unom már, hogy azt hiszed, tudod, mi nekem a legjobb. Fejezd be már! Nem elég, hogy a szüleink meghaltak, most még minket is megölesz. Azt mondtam, hogy fejezd be! Marley. Ne érj hozzám. Ne, jó? Ne érj hozzám. Miért csinál valaki ilyet egy emberrel? Eltűnt. Micsoda? A kocsi eltűnt. Jól van. Rendben, akkor gyalogolunk. Be kell vinnünk a nőt a kórházba. Majd ide küldünk valakit, le kell lépnünk innen, amíg még tudunk. Ma is Emma a fájós lábával nem jut messzire. Akkor mit tegyünk? Várjunk itt, amíg az elmebeteg felbukkan? Nem. Az ki van zárva. Nincs más választásunk. Te várj itt. Majd én elintézem. Jó. Marley! Mégis kellene a segítséged!
kéne kint lenned, menj vissza a házba! De mindenki eltűnt, nem tudtam, hogy... El onnan! Gyere el onnan! Emma! Gyere már! Emma! Marley, segíts! Emma! Ez nem igaz! Mondd, hogy ez nem igaz! Ne! Semmi. Em, már nem tart sokáig. Minden rendben lesz. Lelépünk innen. És hova a fenébe megyünk? Vagy elfelejtetted, hogy holnapig nincs kiút a szigetről? Majd segítenek a városban. Ezt komolyan mondod? Láttad azt a valamit? Ki a fene tudna segíteni nekünk? Fogalmam sincs, de te sem segítesz a helyzeten. Felfogtad? Szárának igaza van. Átvészeljük ezt, és találunk kiutat. Szólnom kellett volna. Mégis miről? Láttam. Hé, mi is láttuk, csak próbálj ne gondolni rá. Láttam az álmomban. Szólnom kellett volna. Az a nő miattam halt meg. Ez nem a te hibád, Em. Annak, ami történik, semmi köze hozzád. Mi volt ez? Maradjatok a kocsiban! Nem az ütközéstől halt meg. El kell tűnnünk innen, mielőtt úgy végezzük, mint ő. Segítség kell! Az emberek nem segítenek. Láttad, hogy bámultak ránk, rettegtek, tudták, hogy ez fog történni. Nem tudjuk elhagyni a szigetet. Te magad mondtad. Menjünk a Kom kikötőbe, talán van ott másik hajó. Biztos van rádiójuk, nem? Kérlek, Sarah, csak most az egyszer hallgass rám. Most azonnal mennünk kell. Rendben, irány a kocsiba. Jól van. Emma? Emma! Emma! Csak elkószák, mint a múltkor, igaz? Emma! Hallottuk volna, ha történik valami. Úristen! Azt hiszi, mindenki meghal körülötte. Meg akar védeni minket. Nem. Emma! Maradjatok távol tőlem. Emma! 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 Emma? Emma? Emma! Emma! Emma?
Emma! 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 Emma, ez nem a te hibád. Egy hangot se többet. Emma! Halottak. Mind halott. Emma! Emma, ha te vagy az, elő kell jönnöd, oké? Ez nem a te hibád! Em, itt vagy? Tűnj! Tűnj! Nem lehetek itt, meg kell keresnem a Sajnálom, hangomat. de ezt nem hagyhatom. Sajnálom. Csak fogd be a szád! Az az izé már majdnem elment, amíg ti meg nem jelentetek. Majdnem meghaltunk miattatok. Engedd el, Tobi. Szerintem vette az adást. Igen? Ajánlom is. Te talán őt is el tudod hallgattatni. Sarah! Mit műveltek veled? Nem hagyott más választást. Folyton kiabált, még meghallotta volna. Hol van Emma? Megtaláltad? Kérlek, a húgunk még odakint van. Sajnálom, de ha most is odakint van, akkor már halott. De ti mind éltek. Sikerült megmenekülnötök. Véletlenül menekültünk meg. Amikor mindenki elfutott, a hűtőbe bújtunk. Hallottuk őket. De tudtuk, ha kinyitjuk az ajtót, mi is meghalunk velük együtt. Mégis mi ez a valami odakint? Kérdezd meg Mr. Internet szenzációt. Úgy tűnik, ő mindenre tudja a választ.
Már a kompnál is tudtad ezt, és mégsem szóltál! Próbáltalak figyelmeztetni. Amikor láttalak itt titeket, mindent el akartam mondani, de túl gyorsan elhúztatok. Azt mondtad, hogy néhányan meghaltak itt a legutóbbi viharban, de arról az ízéről kint egy szót sem szóltál! Csak szórakoztam veled! Nem hittem, hogy létezik. Tényleg? Nem úgy tűnik, hisz fegyvert hoztál. Jól van. Figyú, van egy websorozatom. Kísértet járt a helyeken töltök éjszakákat, de soha egyikről sem derül ki, hogy az. Azért hordok fegyvert, mert nem tudni, mibe futok bele. Magam vagyok, és sok őrült jár odakint. Csak önvédelemből hordom, ez... Néhány hete egy bárban jártam. Találkoztam egy részeg vénemberrel. Egy szigetről kezdett mesélni, ahol régen lakott. 1915-ben Halloweenkor nagy vihar volt. És az emberek fele meghalt. Akkor áruld el nekünk, hogy mi öldökli odakint az embereket. Hivatalosan? A helyiek szerint a vihar volt. Az öreg szerint a vihar hozott magával valamit. Valami gonoszat. Ja, mondd el miért. Halloween előestéjén, a vihar előtt a városlakók 6 lányt égettek meg mágián. Boszorkányságért. A történet szerint mielőtt a lányok halálra égtek, vihart idéztek elő. Mindnyájukba villám csapott, és a viharba vitte a lelküket, hogy valami sokkal gonoszabbként térjenek vissza. A szigetre szabadították bosszújukat, amíg felkelt a nap. Minden szentek után. És még nem is ez a legjobb rész. A boszorkányok visszatérnek a haláluk évfordulóján. Minden 100 évben. És mindenkit megölnek, aki itt mer maradni. Az itteniek évek óta mondogatták ezt a történetet, de senki sem hitt nekik. Jó. Én azért elgondolkodnék rajta. Na, és hogy öljük meg? Sehogy. Csak túléljük. Az öldöklés Halloween végéig tart. Ma van Halloween, és ezért nem megyünk ki reggelig. Vagyis napkeltéig. Itt éjszakázunk. És az visszamegy oda, ahonnan jött, mint legutóbb. Erről szó sem lehet. Mondtam, hogy a hugunk odakint van, és mi megkerestük őt. Miből gondolod, hogy csak te veszítettél el valakit? Ha meg akarsz állítani, le kell lőni. Nem játszadozom, kislány! Hagyd békén, Toby! Senki nem megy el innen reggelig, világos? Amíg nem jön fel a nap, senki nem hagyja el ezt a helyet! Nem öl meg mindenkit. Szerintem nem öl meg mindenkit. Vagyis legalábbis nem egyből. Szerintem elviszi őket valahová. És miből gondolod ezt? Amikor ezt a 2 lányt üldöztük, láttam a vonszolás nyomokat, de nem voltak hullák, és egy irányba vitte őket. És gondolkoztam rajta, az egyetlen értelmes dolog az lenne, ha mindnyájukat egy helyre vonszolnak. De miért? És ki mondja, hogy már nem halottak? Én csak azt mondom, hogy még lehet esély. Miért viszel bizonyos testeket, de a többit nem? Lehet, hogy vannak túlélők. Jill meghalt, oké? Akkor hol a teste, ha? Ne. Miért nem volt itt a többivel? Ki az a Jill? Őt kérdezd. Te is tudod, hogy ha kinyitottam volna a hűtő ajtaját, mind halottak lennénk. Megmentettelek titeket. Nem is kellett volna itt lennünk. Gyere velünk. Te is keresel valakit, kutathatunk együtt. Te biztos jó vagy nyomkövetésben, nem? Ez volt az első útunk. Azért jöttünk ide, mert itt lehet vadászni. A szarvas köztudottan nem félős. Könnyű zsákmány is. Le akartam nyűgözni a barátnőmet. Ettől még senki nem megy sehová.
Ki mondja? Ó, nincs hozzá, mert... Tényleg? Jó, van, elég! Kezd elfajulni a helyzet! Tobi, ha menni akarnak, engedd el őket! Hé! Talán elcsalják, nem? Rajta! Valaki segítsen, kérem! Kérem valaki! Látsz valamit? Istenem, segít! Erre nincs semmi. Valaki segítsen már! Ugye most viccelsz? Legalább egy videó maradjon róla. Megkeresem és elhallgattatom, mielőtt mind meghalunk. Ne, várj! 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 Látom őt a parkolóban. Kérem! Valaki! Kérem! Nem akarok meghalni! Mégis miért tácsorogod akint csak úgy? Be kell hoznunk. Ne olyan hevesen! Valami nem stimmel. Nem hagyhatjuk meghalni. Ott. Ott van, látjátok? Segítség! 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 Úristen. Valaki segítség! Csalinak használja. Segítség! Akkor mit tegyünk? Semmit. Nem nézhetjük végtelenül. Mi a fenét képzeltél? Elejtettem, sajnálom. El kell tűnnünk innen. Talán nem kell. Talán nem hallotta meg. Elbújunk a hűtőbe, ahogy az előbb. Nem maradhatunk itt. Meg kell találnunk Emmát. Felőlem kint maradhattok és pofázhattok, de amint a hűtő ajtaja bezárul, nincs belépés. A lény nem öl meg mindenkit. Te magad is láttad. Lehet, hogy még Jill is él. Segíts megkeresni, tartozol neki. Figyelj, holtan senkinek sem vagyunk hasznára. Szóval ki tart velem? Én nem. Nicole, mi a fenét csinálsz? Ne halljon meg több ember a tétlenségem miatt. Ugyan, Alex, ne légy már ostoba. Gyáva alak vagy, Tobi. Csak nem szeretném, hogy hősi halott legyek. Na, én léptem. Sok sikert. Gyerünk, gyerünk! Ti is halljátok? Elment. Megállt, de nem biztos, hogy elment. Csak 3 lőszerem van. Azzal nem jutunk messzire. A rendőrös egy sarokra van. Talán nem vesz észre minket, ha a hátsó úton megyünk. És mi van, ha ott vár ránk? Kellenek a fegyverek. Menjetek oda. Én elcsalom. Ez kelleni fog. Marley, mi a fenét csinálsz? Marley! Mi? Balra menj.
Lehet, hogy velük kellett volna mennünk. De döntöttél. Mi van, ha élnek még odakint emberek? Segíthetnénk. Egyszer már kockára tettük értük az életünket, és nézd meg, mi lett a vége. Figyelj, az egyetlen, akit életben akarok tartani, az én magam vagyok. Én utánuk megyek, és... Na gyere! Várjuk meg, hogy mire készül a hugod. Mi a fenét csinált? Ha menni akarunk, akkor most kell. Rajta, fedezlek. Gyerünk! Az épület túloldalán van. Gyerünk! Te nézd meg ott bent! Istenem! Halló, hall engem valaki? Halló! Van ott valaki? Hall engem? Van ott valaki? Kérem, van ott valaki? Vészhelyzetről van szó. Halló, hall engem valaki? Vészhelyzetről van szó. Van ott valaki? Jól vagyok. Jól vagyok. Hallhatott minket? Nem tudom. Gyere, menjünk.
Ez minden. Szerinted ezek megállítják majd? Nos, egyszer már lelassították. Az is valami, nem? Vissza fog jönni. Jobb, ha megyünk, Sarah. Ne lásson meg a sötétben. Megmutatod, hogy kell megtölteni? Már mindegyik töltve van. Csak ki kell biztosítanod, itt. Ez az. A hüvelykujjadnál. Csak meg kell nyomni. Azt mondtad, hogy a nyomok egy irányba vezettek. Pontosan merre? Ezeket láttam ma délelőtt. És ezeket láttuk idefelé jövet. Mind a szigetnek ebbe a felébe vezet. Mi van itt? Igazából semmi, csak erdő. Vagyis van egy régi erőmű, nem messze onnan. Évek óta zárva van. Épp... itt. Ez meg mi a franc? Nyitom az ajtót! Alex! Alex! Szállj be! Hol van Alex és Nicole? Menj, menj, menj! Ki a városból? Azt hiszem, tudom, hogy hol lakik. Elmondod, mi történt? Megölte őket, ahogy mindenki mást. Te hol voltál eddig? Hallottam Emmát, és meg akartam keresni. És? Ezt találtam. De voltak nyomok, ahogy Alex mondta. Még biztos életben van. Azt hiszem, itt balra. Hová megyünk? Alex és Nicole megtalálták a helyet, ahová viheti őket. Jól van. Biztos vagy benne? Van ott egy régi erőmű. A nyomok oda vezetnek. Jobb, mint a semmi, nem? De erre kell menni.
Menjünk tovább. Ott. Sarah. Van itt egy ösvény. Biztos erre vonszolta őket. Menjünk. Sarah! Sarah! Sarah? Sarah, te vagy az? Sarah? Sarah? Marley! Biztos itt égették el őket. A lányokat. Ahogy Seth mondta. Az ösvény. Itt véget ér. Ez itt friss vér. Marley! Úristen! Itt vannak, Marley! Itt vannak! Kérlek, vissza fog jönni. Belőlünk táplálkozik. Emma! Jó van. Emma, mondj valamit! Ne! Mondj valamit! Emma! Emma! Nem! Emma! Semben kell maradnia, még meghallja. Emma!
Marley, segíts! Itt kell lennie valahol! Emma! Emma! Itt van! Itt van, megtaláltam! Emma! Emma! Csendben! Maradjatok csendben! Kérlek, maradjatok nem csendben! Baj, Emma! Emma! Emma, elviszünk innen. Segítség! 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 Segítsetek! Rajta! Kelj fel! Kelj fel! Vidd el őt innen! Vigyázz rá! Szára, ne! Ne! Nem kapod meg őt! Te rohadt szemét! Emma, gyerünk! Emma, segíts, gyerünk! Emma, el kell tűnnünk innen! Gyerünk, Emma, még egy kicsit! Emma! Emma, segítened kell, rendben! Nézd! Az már az erőmű része lehet! Mindjárt ott vagyunk! Tarts ki! Emma! Emma, tarts ki! Kérlek! Láttam az álmomban! Emma! Emma, ne! Gyerünk, Emma! Semmi baj! Semmi baj! El kell tűnnünk innen! Azt hittem, hogy te... Igen, én is. Emma! Semmi baj, én vagyok. Erre most nincs időnk. Mindjárt megvan! Mindjárt! Megvan! Gyerünk!
félek. Tudom, mind félünk. Csak meg kell várnunk itt a reggelt, és az egésznek vége. Keressünk egy helyet, ahol nem lát. Maradjunk együtt. Ne menj el többet. Szedd le róla! Emma, menj! Szedd le róla! Emma, menj! Úristen! Nem hagyja, mit hiszek el! Szedd le róla! Gyerünk! Kell, hogy legyen egy búvóhely, ahol nem talál ránk! Itt nem tud elkapni minket! De nincs időnk! Futás! Gyerünk! Gyerünk! Emma! Menj! Gyerünk! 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 Menjünk tovább! Erre! Itt elbújhatunk! Kijutunk innen, rendben? Nem fogunk. Láttam az álmomban. Körülöttem mindenki meghal. Mi nem halunk meg, Emma, nem hagylak itt, hallod? Szeretlek titeket. Mi? Mi van? Te rohadék szerint! Itt vagyok! Emma! Te! Gyere és kapj el! Emma! Emma! Na gyere! Itt vagyok lent! Hé! Gyere csak ide! Gyere és kapj el, te rohadék! Gyere és kapj el! Itt vagyok bent! Emma!
fuss és vissza se nézz! Kérlek, menj, bújj el, és ne gyere elő, amíg nem kell fel a nap! Marley! Emma, menj! Te! Seggfej! Na gyere! Gyere már! Emma! Emma! Marley! Engem üldöz! Engem akar! Hé! Hé! Engem vigyél el, te rohadék! Ha meghalok, téged is magammal viszlek! Marley! Ne! Marley, kérlek! Kérlek, ne hagyj itt! Marley, kérlek, kérlek! Marley! Emma... Életben vagy. Mondtam, hogy bújj el, amíg fel kell a nap. Elbújtam. Mindjárt megvirrad. Menj segítségért. Nem, én nem hagylak itt. Segítséget kell hoznod. De... Mert hogyha nem, valószínűleg... Ne mondd ezt, jó? Hozok segítséget. Minden rendben lesz, Emma. Ígérd meg! Ígérem. Sajnálom, Emma! Hé! Felkelt a nap! Ideje meghalnod, rohadék! Emma, mit csinálsz itt? Fuss!
Mit csinálsz? Ideje hazamennünk. Magyar hangok. Tornyi Ildikó, Eke Angéla, Károlyi Lili, Rutkai Laura, Csémi Balázs, Előd Álmos, Tokai Csaba, Cető Zsanett, Bogdányi Titanilla, Orgován Emese, Orosz Helga, Konrád Antal. Magyar szöveg Heisenberger Éva, hangmérnök Kelemen Tamás, gyártásvezető Boskó Andrea, szinkronrendező Nikász Dániel. A szinkront a Sony Pictures megbízásából a Pannonia Sound System készítette, produkciós vezető Kovács Anita.